Haló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határ innen és túl, ez itt a Bitcoin Hírek szaszával, Magyarország legkomolyabb világgazdasági és kriptohíradója, nyers tények minden nap, így és konyha nyelven. Azt mondja, hogy VilágTörténelmi Csoda a mai főcím is nagyon nagy lesz, az is világmegváltoztató, óriás hír. De és valószínű késni fogok azért a híradóval, mert most egy negyed órát lefordítok, ami lesz, hogy 3-4 óra, úgyhogy valószínűleg nem 6-kor fogok kezdeni a híradóval, majd kicsit később, de ez még annál is fontosabb. VilágTörténelmi Csoda. Jeffrey Sachs beszéde, igazság az Európai Parlamentben. Ilyen se volt még. Na és akkor nézzük is. Hát pont itt az egért csináltam. Tegnap is itt propaganda influencerekről videót, hogy mennyire sikhülyék. És akkor itt jön a valóság. Első körben Fidesz lehozta Európai Parlamentbe, itt van a Facebookon is a videó. De ez 1 óra 38 perces. Arra nincs 4-5 órám, a napi 10 óra hírolvasás mellett nincs még 10 órám, mert akkor hetek múlva fejezném csak be a fordítását az egésznek. Mondom, nem tudok egyet leszinkronizálni. A lényegeket próbáltam kiemelni belőle. Jó, itt egy dolog majd még kell a végéről. Igen, pillanat. Jó, de csináltak egy annyira jó, a The Africa News Network összevágott egy olyan jó kis videót, itt ebből is látszik ezt az Africa News Networknek a híreit. Ilyen 10 000-en nézegetik, néha pár 10 000, néha 300 000. Hát most ezt a negyedórás videót megcsinálták, 1 millióan megnézték ezt a negyedórás videót. Úgyhogy én is írtam rá, hogy mondom, gratuláció, ez a legjobb rövidre vágott anyag a teljes beszédből, ezt fogom magyarra fordítani. Meg kiegészítem, mert itt a végén még a jólétkora, az még nagyon jó, amit a végén mond, az nem volt benne, de azt hozzáteszem. Na és akkor kezdjük is a bevezető után. Jeffrey Sachs, hát abban megint nem megyek bele, hogy évtizedek óta, ugyebár ő minden világoknak a tanácsadója, meg NATO-nak, meg mindennek, ő folyamatosan békét akar, a NATO folyamatosan háborút. Ez az előélete, ő teljesen komoly ember, 1000 éve itt van. Na azt mondja, nézzük is az összevágott anyagot. Ja, és ezért kukszaló lecseréltem, vagy hoztam már ezért kis a kanapéról filmezős wifi-s billentyűzetet, mert ennek nem csattok annyira a space-e. Na. So the NATO enlargement, as you know, started in 1999 with... Szóval, mint tudjátok, a NATO-nak a terjeszkedése az 1999-ben kezdődött. Hungary, Poland and the Czech Republic. Magyarországgal, Lengyelországgal és Csehországgal. And Russia was extremely unhappy about it. És Oroszország egyáltalán nagyon nem örült ennek, ugyebár. But these were countries still far from the border. De ezek az országok legalább még mindig távol voltak azért Oroszország határaitól. And Russia protested. És Oroszország próbált ennek ellenállni, meg mondani, hogy ne csinálják már. But of course to no avail. De természetesen ez senkit nem érdekelt. Then George Bush Jr. came in. Aztán jött George Bush Jr. When 9/11 occurred, President Putin pledged all support. Amikor ugyebár 9/11 megtörtént, akkor Putyin mondta, hogy ő is mindenben támogatja az amerikaiakat. And then the US decided in September 20th. Aztán az USA szeptember 20-án úgy döntött, 2001. szeptember 20-án, hogy 5 éven belül ők 7 háborút fognak indítani, 5 éven belül ők ezt előre eltervezték, ez lesz a játék. And you can listen to General Wesley Clark online talk about that. He was... És meghallgathatjátok Wesley Clark tábornokot, vagy akármilyen ilyen katonai tisztviselőt, online nyíltan erről beszél. NATO Supreme Commander in 1999. 1999-ben még ő volt a NATO-nak a vezetője, hát ezt én teszem hozzá, gondolom az is egy közgazdász, mert a NATO nem katonák irányítják, csak közgazdászok, ugyebár erről is van videóm, ugyebár ez vicc az egész NATO, csak azért, hogy elégessék a népadóját. He went to the Pentagon on September 20th, 2001. Na ő 2001. szeptember 20-án elment a Pentagonba. He was handed the paper explaining 7 wars. És átadta a papírokat, hogy itt van, 7 háborút kell provokálnunk 5 éven belül. These, by the way, were Netanyahu's wars. És a legdurvább, hogy ezek egyébként mellesleg, hát ugyebár Netanyahunak a háborúi voltak, ezek is már 99-ben, és már 30 éve ez a tömeggyilkos náci azóta nyomja itt a dolgait. The idea was partly to clean up old Soviet allies. Az ötletnek a részben az volt az ötlet, hogy ki kell pucolni a szovjet szövetségeseket. And partly to take out supporters of Hamas and Hezbollah. Illetve a Hamas meg a Hezbollah támogatóit, ugyebár azokat is ki kell írtani, ugyebár aki terrorista vagy szabadságharcos, erről is van videóm, ugyebár.
because Netanyahu's idea was there will be one state, thank you. Mert Netanyahu-nak az a nagy ötlete, ugyebár köszönjük szépen, itt csak egy állam lesz. Only one state. Csak egy állam. Csak Izrael lesz. Will control all of the territory. Izrael fogja irányítani az egész területet. And anyone that objects, we will overthrow. És bárki, aki ellenáll nekünk, azoknak megdöntjük a kormányát. Exactly. Hát nem, persze nem mi közvetlenül, nem az izraeli náci Netanyahu, mert hát akkor kiderülne, hogy mit csinál, hanem majd a barátunk az Egyesült Államok, ugyebár akit az USA-t irányítja Netanyahu, és akkor majd USA-val tönkreteteti a többi országot, amihez neki kedve van. That's US policy until this morning. Ma reggelig ez az Amerikai Egyesült Államoknak a politikája, ugyebár. We don't know whether it will change. Now, nem tudjuk, hogy ebben valami változás lesz-e. Only wrinkle is that maybe the US will own Gaza instead of Israel owning Gaza. Ha lehet, hogy annyi lesz a különbség, hogy nem Izrael fogja ellopni Gázát, hanem az USA fogja ellopni Gázát. But the idea has been around at least for 25 years. De hát ez az ötlet, ugyebár ez már vagy 25 éve létezik, már ezt akkor kitalálták. It actually goes back to a document called Clean Break. Valójában van egy dokumentum erről, ennek az eredete, amit Clean Breaknek, tiszta szakadásnak hívnak. That Netanyahu and his American political team, amit Netanyahu meg az amerikai politikai csapata rakott össze még 1996-ban, the idea of the two-state solution. Hogy véget vessenek a két állami megoldásnak, hogy ne létezhessen Palesztina, ugyebár gyilkolják meg őket, csak Izrael lehessen. Már 96-ban, már 30 éve ezen dolgoznak ők, már akkor megtervezték. You can also find it online. Ezt is megtaláljátok online, ott van az interneten. So these are projects, these are long-term events, these are... Tehát ezek projektek, ezek hosszú távú események. Is it Clinton? Is it Bush? Is it Obama? Itt nem arról van szó, hogy most ki az amerikai elnök, hogy most Clinton vagy Bush vagy Obama. That's the boring way to look at American politics. Az unalmas módja, hogy lehet nézni úgyis az amerikai politikát, hogy most ki az elnök. As the day-to-day game, but that's not Ilyen napi szintű játékként is lehet nézni rá. American politics is. De hát valójában az amerikai politika ez nem erről szól, nem egyik napról a másikra játszanak, több évtizedre előre megtervezik a mindenüket. As you know, Viktor Yanukovych was elected in 2010. És mint tudjátok, Janukovicsot megválasztották Ukrajnába 2010-ben. On the platform of neutrality. A semlegesség jegyében. Russia had no territorial interests or designs in Ukraine at all. Oroszország egyáltalán nem akart semmilyen ukrajnai területet elfoglalni, egyáltalán semmit. I know, I was there. Én tudom, mert én ott voltam. During these years. Ezekben az években én ott voltam, ezekre a szerződéseket, hogy kötötték meg az emberek mellett, én ott voltam. Russia was negotiating was a 25-year lease to 2042 for Sevastopol Naval Base. That's it. Oroszország egyetlen egy dolgot akar, Sevastopol mellett valami katonai bázis, majd 2042-ig, majd 25 éven belül valamikor oda építenek valamit. Ennyit akart Oroszország össze-vissza. Not for Crimea. Nem akarta a Krímet. For the Donbass, nothing like nem akarta a Donbasst, semmi ilyesmit nem akart Oroszország. This idea that Putin is reconstructing the Russian Empire. Ez az ötlet, hogy a Putyin újra akarja éleszteni az orosz birodalmat, meg a nagy Szovjetuniót. This is childish propaganda. Ez gyerekes propaganda. Excuse me. Bocsássatok meg, hát ez gyerekes propaganda, atya úristen. Anyone knows the day-to-day and year-to-year history. Hogyha bárki tudja, hogy egyik napról a másikra, meg egyik évről a másikra a történelemben milyen dolgok történtek, ha valaki képbe van a történelemmel, ugyebár akkor nem fog ilyen maraságokat, jaj, pillanat, elkattintottam valahova, mondani, mint a bócok, akiről tegnap csináltam videót. This is childish stuff. Childish stuff seems to work better than adult stuff. A gyerekes dolgok úgy tűnik, hogy jobban működnek, mint a felnőtt dolgok. So, no designs at all.
the United States decided this man must be overthrown. Szóval ez ennyi, az USA eldöntötte, hogy egy adott kormány, hogy meg kell dönteni egy kormányt, hogy ezért Putyin meg kell dönteni szerintük. It's called a regime change operation. Rezsim változtatási operációnak hívják ezt hivatalosan. There have been about 100 of them by the United States. Az USA már vagy több száz ilyet csinált. In your countries. Még a ti országaitokba is. And many all over the world. És a világ szerte is mindenhol. That's what the CIA does for a living. Hát a CIA ebből él. Hát ez a lényege a CIA-nak, hogy külföldi kormányokat tegyen tönkre. Oké. Légy, tudjátok már, tudatosodjon már bennetek a valóság. It's a very unusual kind of foreign policy. Elég, nem túl általános módja a külpolitikának ez ugyebár. But in America, if you don't like the other side, you don't negotiate with them. De Amerikában, Amerikai Egyesült Államokban, hogyha nem szereted a másik felet, akkor nem egyeztetsz velük. You try to overthrow them. Hanem megpróbálod tönkretenni őket. Preferably covertly. Jó esetben ugye már úgy szeretnék a legtöbben, hogy titokba teszik tönkre a többi országot, aki nem adja el, ugye ezt már én teszem hozzá, aki nem adja el ugyebár az USA-nak kilóra a saját népét meg az embereit, hogy kizsákmányolják, azokat akkor titokban megdöntik azokat a kormányokat, meg megölik ugyebár az ottani embereket, gazdasági bérgyilkosról is van videóm, az is nagyon hasznos ezzel kapcsolatban. If it doesn't work covertly, you do it overtly. De hogyha nem sikerül titokba tönkretenni az USA-nak nem tetsző országot, akkor megcsinálják nyíltan közvetlenül. You always say it's not our fault, they're the aggressor. Mindig ezzel a szöveggel jönnek majd, hogy jaj, hát de nem a mi hibánk, hogy tönkretesszük ezt az országot, hát ez az ő hibájuk, ők az agresszívak. They're the other side. Ők a másik oldal. They're Hitler. Ők Hitler, bla bla bla. That comes up every 2 or 3 years. 2-3 évente mindig elkezdek dobálózni, jaj, ez Hitler, azért kellett megtámadni, mert ez Hitler, aztán a másik Hitler. Whether it's Saddam Hussein, whether it's Assad, whether it's Putin. Beszéljünk akár Saddam Husseinről, akár Assadról, akár Putyinról. That's very convenient. Ez nagyon kényelmes. That's the only foreign policy explanation the American people are ever given anywhere. Az amerikai embereknek ennél többet soha büdös életben nem is mondtak semmit az amerikai külpolitikáról, csak ezt próbálják eladni. Well, we're facing Munich 1938. Well, we're facing Munich 1938. Na most akkor igen, München 1938. Can't talk to the other side. They're evil. Ott is ez volt a szöveg, hogy bár jaj, nem lehet a másik oldallal beszélni, jaj, hát azok gonoszok a másik oldal. Placable foes. Azok csak ellenségek. Model of foreign policy we ever hear. Ez az egyetlen egy külpolitikai hozzáállás, amit az USA nyom a népének a fejébe. Our mass media. A tömeg médiáján keresztül. And the mass media repeats it entirely because it's completely suborned by the US government. A tömegmédia meg ugyebár folyamatosan ezeket ismétli, mert hát ugyebár a kormány irányítja őket, a médiákat, hogy mit kell mondani kormánypropaganda csatornákon. I begged the Ukrainians, and I had a track record with the Ukrainians. I advised them. És én szeretem az ukránokat. Ukrainians, I'm not anti-Ukrainian. Nekem történetem van, vagy sztorim van az ukránokkal. Én az ukránoknak is adtam tanácsokat. Én nem vagyok egyáltalán ukrán ellenes. Pro-Ukrainian, én teljes mértékben ukrán pártoló vagyok. I said, save your lives, save your sovereignty, save your Én csak azt mondom, hogy mentsétek meg az életeteket, mentsétek meg a függetlenségeteket, mentsétek meg a területeiteket. Be neutral. Legyetek semlegesek. Don't listen to the Americans. Ne hallgassatok az amerikaiakra. I repeated to them the famous adage of Henry Kissinger. És ismét elismételtem nekik Henry Kissinger híres mondását, That to be an enemy of the United States is dangerous, but to be a friend is fatal. Hogy az USA barátján, az USA ellenségének lenni az veszélyes, de az USA barátjának lenni az halálos. Okay, so let me repeat that for Europe.
Hadd ismételjem el ezt Európa számára is. To be an enemy of the United States is dangerous, but to be a friend is fatal. Az USA ellenségének lenni veszélyes, de a barátjának lenni halálos. Trump does not want the losing hand. Trump nem akar vesztesekkel lenni. This is why it is more likely than not this war will end. Ezért sokkal valószínűbb, hogy ennek a háborúnak nem sokára vége lesz. Nem fog tovább folytatódni. Because Trump and President Putin will agree to end the war. Mert Trump meg Putyin meg fog egyezni benne, hogy befejezik a háborút. If Europe does all its great warmongering, Hiába nyomja az EU, hogy a háborús uszítást, hogy háborút kell provokálni, meg a háború béke. it doesn't matter. Hát The nem war is számít. ending. A háborúnak vége lesz. Háború befejeződik. Háborúnak folyamatban van a befejezése. So get it Így kopogjuk is le. out of your system. Szóval kezdjétek el lassan elfelejteni. Please tell your colleagues Léci, mondjátok el a kollégáitoknak, over. hogy vége van. And it's over because Trump doesn't want to carry a loser. És azért van vége, mert Trump nem akar vesztesekkel mutatkozni, cipelni magával a veszteseket. That's it. Ennyi. It's not some great morality. He Nem azért, mert olyan jó ember lenne Trump, doesn't want to carry a loser. ő csak nem akar vesztesekkel mutatkozni, ezt ennyi. This is a loser. És itt ezek meg vesztesek, ugye a Európai Unió az vesztett. The one that will be saved by the negotiations taking place right now is Ukraine. Akit a tárgyalások meg fognak menteni, az maga Ukrajna. Second is Europe. A második lesz csak utána majd Európa. Your stock market's rising in recent days. A tőzsde piacotok már elkezdett nőni az utóbbi napokban, ugyebár. By the horrible news of negotiations. A béketárgyalások szörnyű hírére, hogy szörnyű hír, hogy békéről beszélnek. Erre a szörnyűségre elkezdett erősödni a tőzsde. I know this has been met with the sheer horror in these chambers. Hát tudom, hogy itt az Európai Parlamentben ez a horrornak a ne továbbja, hogy béke lesz. Ez a legnagyobb horror a világon szerintük, hogy béke lesz. But this is the best news that you could get. De ennél többet nem kaptok. Ez a legjobb hír, ami nektek jár, vagy amit kaptok most. Now, I encouraged, they don't listen to me, Hát én mondtam nekik, hogy mit kéne csinálni, nem hallgattak rám. but I tried to reach out to some of the European leaders. Most Próbáltam beszélni, elérni a legtöbb európai vezetőt is. don't want to hear anything from me at all. A legtöbb egyáltalán semmi, egy szavamat se akarja meghallgatni. But I said, don't go to Kiev, go to Moscow. De én azt mondom, hogy ne Kijevbe menjetek, Moszkvába menjetek. Discuss with your counterparts. Beszéljetek a másik féllel. Are you kidding? You're Vicceltek? Gyerekeskedtek? Europe. You're 450 million people. You're Európában 450 millió ember a $20 lakik. trillion economy. 20 trillió dolláros gazdaság vagytok. You should be the main economic trading partner of Russia. Nektek kellene a legnagyobb gazdasági kereskedő partnerének lennie Oroszországnak, vagy lennetek Oroszországgal. It's natural links. Egy természetes szálak, kötődések, egymás mellett van a két ország. Vagy az országok. By the way, if anyone would like to discuss how the US blew up Nord Stream, I'd be happy to talk about that. Egyébként, ha bárki szeretne arról beszélgetni, hogy ugye már USA hogy robbantotta fel az északi áramlat gázvezetéket, annó arról is szívesen beszélek. Hát ezt ugye már tegnapi híradóban elmondtam már ott a kis részletben, amit fordítottam a tegnapi világgazdasági hírek közt. On the Middle East, by the way, A közel-keleten, ez még egy fontos rész egyébként. the US completely handed over foreign policy to Netanyahu 30 years ago. Az USA már 30 éve teljes mértékben átadta a közel-kelet irányítását Netanyahu-nak. The Israel lobby dominates American politics.
Az izraeli lobbisták, ugyebár akik lefizetik az amerikai politikusokat, ők irányítják Amerikát, mert ugyebár lefizetik az USA-t. Just have no doubt about it. Ez nem kétség. I could explain for hours how it works. Órákon át tudnék mesélni róla, hogy működik-e, hogy működtetik ezt az egészet, hogy irányítja Izrael az USA-t. It's very dangerous. Ez nagyon veszélyes dolog. I'm hoping that Trump will not destroy his administration and worse the Palestinian people. És nagyon remélem, hogy Trump nem fogja tönkretenni a saját kormányát, meg és ami még ennél is rosszabb, a palesztin embereket sem. Because of Netanyahu, who I regard as Csak Netanyahu miatt, vagy kérésére, akit én úgy nevezek meg Netanyahut, a war criminal, mint egy háborús bűnös, properly indicted by the ICC, akit a Nemzetközi Büntetőbíróság jogosan ítélt, ugyebár tömeggyilkosnak, meg nemzetközi bűnösnek, and that needs to be told no more. és el kell neki mondani, hogy nincs tovább, eddig tartott, 30 évig szervezhetted, provokáltad a háborúidat, vége van, ennyi, nincs tovább, nincs több háború. That there will be a state of Palestine Hogy a palesztin állam is lesz, nem ölheted meg az egészet. on the borders of the 4th of June 1967. A 1967. június 4-én megírt törvényi határok mentén, According to international law, a nemzetközi törvény szerint, is the only way for peace. az egyetlen egy módja a békének. It's the only way for Europe to Ez az have egyetlen peace on your borders. egy módja annak, hogy Európa határai környékén béke lehessen. With the Middle East, A it's the Közel-Keleten. two-state solution. Csak a két állami megoldás működhet. There is only one obstacle to it, by the way. És egyébként csak egyetlen egy akadály áll ennek az útjában, And that is the veto of the United States in the UN Security Council. az pedig az USA-nak a vétója, meg az ENSZ biztonsági tanácsának a vétója. So if you want to have some influence, tell the United States. Szóval, ha akartok valamit csinálni, akkor mondjátok meg az USA-nak, Drop the veto. You are together with 180 hogy dobja el a vétót, hagyja a vétót, ne akarja megvétózni, ti 180 országgal countries in the együtt world. az egész The világon. only ones that oppose a Palestinian state are the United States, És a világ, igen, 180 országából, vagy világ 200 országából alig van pár ország, ilyen 3-4-5 ország van, aki nem akarja, hogy legyen Palesztina, ugyebár az USA nem akarja, Izrael nem akarja, Micronesia, Mikronézia, Nauru, valami Papua New Guinea, Papua Új Mr. Guinea, Malay, Mr. Milei, gondolom, itt Argentínára gondol, and Paraguay. és Paraguay, ennyi. So this is a place where Europe could have a big influence. Szóval Európa szavának nagy hatása lenne, hogyha valamit akarna csinálni. Europe has gone silent about the JCPOA and Iran. Európa kussol a JCPOA-val kapcsolatban is, az nem tudom micsoda, meg Iránnal kapcsolatban is. Netanyahu's greatest dream in life is a war between the United States and Iran. Netanyahu legcsodálatosabb álma az, hogy háborút robbanthasson ki az Egyesült Államok és Irán közt. Not given up. And Még it's mindig nem adta fel. not impossible that would come also. És nincs kizárva egyáltalán, hogy mindjárt beindítják ezt is. And that's because the US in this regard does not have an independent foreign policy. It is run by Israel. És ez azért van, mert az USA-nak ebben a tekintetben nincs saját külpolitikája, hanem egyértelműen Izrael irányítja az egész USA-t, hogy kit támadjon meg, hol az USA hadserege, azt Izrael mondja meg. It's tragic. Ez tragédia. It's amazing, by the way. És fantasztikus egyébként, belegondolva, hogy úristen, hogy mit vannak itt. And it could end. Trump may say És vége lehetne, Trump mondhatná azt, hogy he wants foreign policy back, maybe. hogy ő kéri vissza a külpolitikát, hogy ne Netanyahu mondja már meg az amerikai hadseregnek, hogy éppen melyik országot kell meggyilkolni. Talán esetleg, lehet, hogy talán Trump nem hagyná, hogy Netanyahu rángassa dróton, Netanyahu brába legyen. Remélem, bízok benne, hogy hát, ha ez lenne a helyzet. Finally, let me just say with respect to China.
China végső soron, hadd mondjam el még tisztelettel Kínával kapcsolatban. is not an enemy. Kína nem egy ellenség. China is just a success story. Kína csak egy sikertörténet. That's why it is viewed by the United States as an enemy. Ezért tekint rá úgy az USA ellenségként. Because China is a bigger economy than the United States. Mert Kína egy sokkal nagyobb gazdaság, mint az egész Egyesült Államok. Russia is not going to invade Europe. This is the fundamental point. Oroszország nem fogja megtámadni Európát, ez az alapvető tény. It may get up to the Dnieper River. Jó, lehet, hogy majd mélyebben a folyóba, stb. Bentebb megy egy kicsit, vagy valamit Ukrajnával, vagy ilyenek. It's not going to invade Europe. De Európát nem fogja megtámadni Oroszország. But there are real issues. De vannak tényleg valódi problémák is, nem ilyen mesék, mint a megtámadja Oroszország The Európát. main issue A valódi for probléma Russia Oroszország was számára the United States. az Egyesült Államok volt. Because Russia as a major power and the largest nuclear power in the world Mert Oroszország, mint egy nagyhatalom és az egyik legnagyobb atomhatalma a világnak, was profoundly concerned about US unipolarity from the beginning. Now that az már kezdetek óta aggódik azzal, hogy az USA mit tesz itt a világgal, hogy egypólusú világrendet épít ki, az USA akar mindent irányítani, meg a világnak a rendőrállama lenni. this is seemingly, possibly ending. Na most ez látszólag, elméletileg úgy tűnik, hogy lehet, hogy ennek már vége lesz. Europe has to open negotiations directly with Russia as well. Európának közvetlenül is egyeztetésekbe kellene kezdenie Oroszországgal. Because the United States will quickly lose interest, and you're going to be living with Russia for the next thousands of years. Mert az USA-t lassan már nem fogja kezdeni érdekelni ez az egész, nektek meg itt kell élnetek még több száz évig Oroszország mellett. Okay. Oké? So what do you want? Szóval mit You want to make akartok? sure that the Baltic states are secure. Azt akarjátok, hogy a balti államok biztonságosak legyenek? The best thing for the Baltic states is to stop their Russophobia. A legjobb dolog a balti államok számára, hogy fejezzék be az orosz ellenességüket. Orosz gyűlöletüket. This is the most important thing. Ez a legfontosabb dolog. Estonia has about 25% Russian citizens. Észtországban az észt lakosságnak a 20%-a kb. Orosz. The Russian-speaking citizens. Ethnic. Oroszul beszélő állampolgárok. Russians. Etnikai oroszok. Latvia the same. Lettországban ugyanez a helyzet. Don't provoke the neighbor. Ne provokáld a szomszédodat! That's all. Ennyi! This is not hard. Ez nem egy olyan kurva nehéz dolog. It really isn't hard. Ez valójában egyáltalán nem nehéz dolog. And again, I want to explain my point of view. És újra el akarom mondani az én nézőpontomat. I have helped these countries, the ones I'm talking about, trying to advise. I'm not Én their segítettem ezeknek az országoknak, próbáltam nekik tanácsot adni, én nem vagyok az enemy. I'm ellenségük. not Putin's puppet. I'm Én not nem vagyok Putyinnak a bábja. Putin's apologist. Ö, I worked in Estonia. They gave me. Én Észtországban is dolgoztam. It's not. I think it's the second highest civilian honor that a president of Estonia can bestow. Talán a második legnagyobb nemzeti kitüntetést, amit az észt kormány adhat, az észt miniszterelnök, egy nem észt állampolgárnak még azt a kitüntetést is megkaptam, Dying their currency system. mert én terveztem meg a valuta rendszerüket, a pénzrendszerüket So I'm giving them 1992-ben. advice. Szóval én tanácsot adtam nekik, meg adok most is. Do not stand there, Estonia, and say we want to break up Russia. Ne csak álljatok, amikor azt próbálják nyomni, hogy jaj, szakadjunk el Oroszországtól. Are you kidding? Vicceltek? Gyerekeskedtek? Don't. Ne tegyétek. This is not how to survive in this world. Így nem lehet túlélni ebbe a világba. Nem így kell. You survive with mutual respect. A kölcsönös tisztelettel lehet tovább élni a világba. Az az alapja mindennek. Actually,
Tényleg ez az. You survive in negotiation. A tárgyalásokkal lehet túlélni. You survive in discussion. Az egyeztetésekkel lehet túlélni. You don't outlaw the Russian language. Nem szabad betiltani az orosz nyelvet. Not a good idea. Nem egy jó ötlet. When 25% of your population has a first language. Amikor a lakosságotoknak a 20%-ának ez az anyanyelve, az orosz. Russian. It's not right even if there weren't a giant on the border. Még akkor se lenne helyes dolog ilyet csinálni, ha nem egy óriás lenne a határotokon, ugyebár itt Oroszország. It wouldn't be the right thing to do. Még akkor se, nem hogy így, hogy mekkora Oroszország. But as an official language, you'd have a language of in lower school. You wouldn't antagonize. Inkább hagynátok, hogy ugyebár általános iskolában stb. Lehessen oroszt oktatni. The Russian Orthodox Church. Nem, mindegy, mennének neki itt az ortodox orosz templomoknak se. Basically, we need to behave like grown-ups. Szóval alapvetően felnőttként kellene viselkednünk. And when I constantly say, és amikor folyamatosan azt mondom, hogy úgy viselkedtek, mint a gyerekek, akkor Szonya nekem mindig azt mondja, hogy hát ez nem fair a gyerekekkel szemben. Because this is worse than children. Mert ezek rosszabbak a gyerekeknél. We have a 6-year-old granddaughter and a 3-year-old grandson. Nekem van egy 3 éves unokám kislány, meg egy 6 éves unokám kisfiú. And they actually make up with their friends. És ők ki tudnak jönni a barátaikkal. And we don't tell them, go, just ridicule them tomorrow and every day. És nem azt mondjuk a gyerekeinknek, hogy menjetek, azt járassátok le, meg nevessétek ki minden nap a másikat, meg gúnyoljátok minden nap. We say go, give them a hug. Azt mondjuk, hogy menjetek, öleljétek meg a másikat. And go play. És játszatok együtt. And they do. És így is tesznek a gyerekek, meg tudják csinálni a gyerekek. This is not hard. Ez nem egy nehéz dolog. By the way, well, anyway, I won't be late. Jó, na itt a vége a sztorinak, és akkor ez hatalmas befejezés, az a baj, nem baj, hanem még ráfűzök, ez csodálatos befejezés lenne, mert ez a legszebb így befejezni, hogy ne gyerekeskedjetek, már basszátok meg. Na de van egy nagyon fontos, mert a végéről a jólét kora lehetne a mostani, még arról is megemlékezett, 1.29.29, azt mondja, hogy kb. Itt. And so I don't even understand what this is about. I do believe that we could be in a true age of abundance. Én úgy hiszem, hogy tényleg hiszek benne, hogy valójában tényleg a bőség korát élhetnénk, a jólétet. Hát ugye már minden videóm erről szól kb. Azt próbálják gátolni a központi bankárok. If we got our heads on straight. Hogyha egyenesen, egyértelműen gondolkodnánk. We're in the biggest technological advance in human history. Az emberiség történelmének a legnagyobb technológiai forradalmait meg fejlődéseit éljük jelenleg. It's truly amazing what can be done right now. Ez tényleg valójában lenyűgöző, hogy mi mindent lehet ma már elérni. You know, I marvel at the fact that somebody who knows no chemistry won the Nobel Peace Prize for chemistry. Én már azon is meglepődtem, hogy valaki olyan nyerte a kémiai Nobel-díjat, akinek az égvilágon semmi köze a kémiához. Because he's very good at deep neural networks. Mert nagyon jól ért a mély agyi hálózatokhoz, ugye a mesterséges intelligenciákhoz, meg ez az. A genius. Egy zseni az ember. Demis Hassabis. They figured out protein folding. A protein kötődéseket fedeztek fel. Generations of biochemists spent their whole lives on. És biokémikusok azelőtt több generációnyi biokémikus évtizedeken át az egész életüket erre szánták. Now DeepMind figured out how to do it, by the thousands of protein.
És most a DeepMindosok meg kitalálták, vagy rájöttek, hogy lehet ezt megcsinálni több ezerféle proteinnel, mindenféle variációba. We have friends that spent their entire life on one protein, brilliant friends. És nekem is vannak olyan barátaim, nagyon intelligens, nagyon okos emberek, az egész életüket erre szánták, és egy proteinkötésre tudtak rájönni. Ezek meg most megcsináltak 10 000 vagy ezreket. And now what we can do. És most mi mindent el tudunk már érni, hol fejlődtünk. So if actually, and same with renewable energy, as everybody knows, the prices come down by... És a megújuló energiával, meg pláne azzal, meg mindennek csökken az ára, ugye olajnak, a gáznak az ára, ezt én teszem hozzá, hogy tény, hogy 10-20 évvel ezelőtti áron van az gáz, meg az olaj, meg ilyenek. Annyira olcsók, hogy förtlem. Az máshogy bár a benzinkúton mennyibe kerül, mert hát ott a kormány 5-szörösére adja, mint amennyire ő veszi az olajat. Ez megint más, erről a Világgazdasági Mesék című lejátszási listákban ott van hogy hívják, mi volt az energiaválság című videóban ez el van mondva. More than 2 orders of magnitude the costs. We could transform the planet, we could protect the climate system. Meg tudnánk védeni a bolygót, meg tudnánk védeni a klímát, We could protect biodiversity, we could a biodiverzifikálást, meg tudnánk védeni, ugyebár jó, hogy változatos növények legyenek. gets a good education, we could do Garantálni tudnánk, hogy minden gyerek jó oktatáshoz jusson. so many wonderful things. Annyi csodálatos dolgot tudnánk megcsinálni a világon And jelenleg. so what do we need to do that? És In mi my kell, hogy ezt view, megcsináljuk, meg tudjuk peace. csinálni? Szerintem béke. Most importantly, and Legfontosabb. my basic point is there are no deep reasons for conflict anywhere. És a másik legfontosabb, hogy sehol a világon nincs mély oka annak, hogy valamiért konfliktust meg háborút kéne provokálni. Because every conflict I study is just a mistake. It's not. És mert minden egyes konfliktus meg háború, amiket én tanulmányoztam, az mindegyik csak egy hiba volt. We are not struggling for Lebensraum. Ezt nem That tudom, hogy mit idea ért. that came from Malthus and it became an Na úgy, hogy ennyi, itt a vége, zárjuk le. A lényeg, hogy béke legyen már, mert béke nélkül semmi más nem lesz. Na úgy, hogy azt mondja, hogy világtörténelmi csoda, Jeffrey Sachs beszéde, igazság az Európai Parlamentben. Ilyen se volt még ebbe az évezredben. Azt mondja, hogy jó, megvan ez a kis videó, jövök a híradóval, nem tudom, hogy 6-ra meg leszek-e, lehet, hogy fél, de lehet, hogy 6-kor kezdek, nem fog érdekelni, 6-kor kezdek, azt akkor a főcímeket, a lényeget átolvastam, a maradéknak meg majd csak a főcímét. Na meglátom, jövök majd a híradóval, addig itt ez a videó. Na jó, viszlát híradóba, addig is sziasztok!